filmesek veszitek is. Jó napot, filmes urak! Azt hittem, hogy jöttek ilyen nagy felvonulással, kamera, tudom. Két lábon, két teker. A közvideón is lesz, mi? Igazából azért van meg a kötény, csak furcsának tetszik. Picit henteses, picit iparos. De a világon nem találták fel azt a mosókot, amely a tetováló festéket kihozza a ruhába. Láttatok már amúgy ilyet, nem? Mi? A csád, na figyeljél már, két lehetőség áll fönn. Az igazság, hogy az egyik az, hogy tudod a bogyónak a számát? A bogyóét. Figyelj, akkor tedd meg azt, hogy légy, írj már rá egy SMS, hogy ne jöjjön be, mert most egy filmeznek meg minden, tudni fogja, mi van, jó? Az igazság, hogy Takival már annyit beszélgettünk, annyit ült már itt. Mindjárt már egymást. Tehát már tudjuk már egy kicsit egymást. Már minden gyerek, mi történt akkor, 10 éve, mit tudom én, történelmet. Ez egy régi szakarás volt itt a Takinak egy fiatalkori botlása, cilinderes ördög. Ami azt jelképező, hogy a úr a pokolban sor. Bármennyire nem látszik, úri emberek vagyunk. Átmegyünk rajta még egyszer, mert ezek általában ezek igénylik. Általában egy tetováló a kuncsakjával az azért nem 10 percet tölt el. És mindenféleképpen, hogyha nincs meg azért a személyes kontaktus, vagy azért természetesen nem kell ezt túl misztifikálni, akkor nagyon nehéz összhangra jutni. Holott azért most már így a 2000-es években, meg így az utóbbi 15 évben azért ez inkább populáris lett, mint underground, de ez még mindig egy underground művészet. Aki így hívja, nem szeretem művészetnek hívni, azt szoktuk meg a jó iparosok. Művészet. Nem, szerintem nem. Semmiféleképpen. Inkább önkifejezési forma. Vannak akik művészek. Én is jártam olyanokhoz. De ezek sokkal inkább tetoválások nekem, amiket a Balázs csinál. Azért vagyok itt. Igazából azért érdekes, mert soha nem lesz elfogadott dolog. Teljesen, tehát fél tárkörben elfogadott dolog, de jobb is így. Tehát nem kell. De hogyha ez nem marad meg benne, ez az underground jelleg, akkor szar az egész. Annak idején sok kollégámmal elkezdtük ezt a tetoválást, rengeteg kritikát kapott. Na gyerekek, most ez divat, majd mi lesz, mit tudom, 5 év múlva. Hát azóta eltelt több mint 20 év. És utána ugye 80-as években ugye azért kicsit jobban megnyíltak a határ, Nyugat-Berlin. Én ott csináltattam az első tetoválásomat. És mit tudom én, nem haverokkal, nem videomagnót akartunk venni, meg nem banánt, hanem tetováltatni akartunk. Nem mertem bemenni a tetoválóshoz. 6-szor elmentem előtte. Nem mertem bemenni. Mi lesz itt? Aztán valahogy nagy nehezen, talán még elmentem egy sört is megittam, de erre már nem emlékszem pontosan. És képzeld el, hogy nagyon kedvesen fogadta. De jó, válassza ki, természetesen Koponya Sassa. Az ebben a legfurcsább, képzeljétek el, hogy nagyon sokat járunk ilyen külföldi kiállítást. Találkoztam azzal a csávóval, aki ezt megcsinálta. Képzeld el, sőt jóba is vagyunk. Ja, te persze, hogy már nem emlékezett erre a sztorira, tehát ez
Tehát ez mindig a tetovált szemében hagy. A mai napig emlékszem rá, az egész történetre. Ez 88-ban volt, hát azért már jó 22 éve, igaz? Ha nem tudtam. És akkor mi így szeretünk dolgozni, operatőr urak. Lustánban. Lustán. Elszünk egy cigit, kitaláljuk, hogy legyen, miként legyen. Jutok egy kávét, kér valaki? Nem raktam el cukrot, ugye? Nem raktam. Leszek neked másikat, bazd, tényleg, mint apa hülye fiához, bazd meg. Ez egy nagy felelősség ám ez. Tehát például a kokáért, hogyha bejön egy kedves vendég, és mit tudom én, ő szeretne egy skorpiót, nekem meg éppen a skorpió a könyökömön jön ki, és abba fél órában, vagy 3-4 órában, amit beszélgettünk, meg is győzöm. Tehát élete végig nem tudom meggyőzni. Konzultálás van? Vagy? Mindenféle, igen, és ez tehát úgy nálunk már tehát nem működik úgy, hogy bejön és akkor tetoválást szeretne. Mindenképpen szükségük van a tetoválónak a tanácsaira. Valaki megfogadja, valaki egy kicsit fafejűbb, egy kicsit hát nem is fafejűbb, hanem egy kicsit erőszakosabb. Ezzel aztán akkor azt kell megcsinálni. Tehát ez egy alkalmazott grafika. Tehát itt nem feltétlenül, tehát akár itt a Takinál vagy más vendégre nem azt tetovál az ember, amit ő szeretne. Ezért nem tartom művészetnek. Így ráfeszített, és lehúzod. Jó, uram! Figyelj, itt a falon ezt igazából, ez a Renegade Studio, ez 95-ben nyitotta a Chris barátom. Tehát ez nem vagyok ott a születésén, én 98 óta dolgozom itt. Itt a kettőnknek mondhatom így, hogy a kettőnknek a kis élete, hangulata, szívéhez közel álló dolgokkal lett ez berendezve. Ott legfelül az öreg Herbert Hoffman található, aki nekünk dedikálta ezt a poszterét. Azt kell róla tudni, hogy ő idén halt meg, 93 éves korában, és a világ legöregebb aktív tetoválója volt. Az a Renegade tatús kép? Igen, na hát az kérlek szépen az a Chris-szel és a medvével az első Renegade tatús kép. Vele kezdték el a Chris vele kezdte el ezt az egész Renegade tetováló stúdiót. És természetesen ő is tisztelet miatt van a falon. Természetesen a családom, nagyon fontos, hogy ők mindig azért itt legyenek. Bármikor. Ő a párom, ő pedig a kislányom. Mellettük a halhatatlan öreg Johnny. Ott az én könyveim, azok, amik a munkámhoz kellenek, ezek általában ilyen művészeti albumok, különböző kiadványok. Ez egy amerikai autós találkozónak a plakátja. Egyik közül, ami emlékezetes volt, és ott voltam. Én nagyon régóta vonzódom így az amerikai autókhoz, meg alapjában véve én nagyon vonzódom az amerikai kultúrához. Természetesen a hamburger, dollárközpontú dolog, igazából az iparművészethez, amiben az autó is náluk beletartozik. Nekem gyerekkoromban jött. Tehát ugye az amerikai filmek a San Francisco utcáin, meg a Kojak, ezek a filmek tetszettek, nagy amerikai vasak. Most ez egy 81-es Oldsmobile Cutlass Supreme Bröggen. Ez most már nagyon lassan 8 éve nálam van. Tehát ez minden nap, én ebbe beülök, mint hogyha New York City-ben lennénk. Ez egy 2 tonna detroiti acél, ez tiszteletet parancsol. Ez, hogyha nem bánsz vele tisztességesen tisztelettel, akkor megöl. Majdnem, hogy szó szerint. Természetesen az alapvető biztonsági funkciók megvannak, csak ez nem viccel.
Tehát nagyon jó érzés vezetni, akár a mindennapi vezetési stílusban nálam egy nagyon jó nyugodt. Nem idegeskedem oda, én nem használtam ezen még a dudát. Nézzétek meg a műszerfalat. Az, hogy nem feltétlenül minden funkcionális. Jó egy kapcsolót megfogni, mert szép. Meg akár ezek a vékony, ez tényleg egy több mint 30 éves autó. A vékony krómcsík. Tehát a szépség, illetve a kényelem rovására nem ment a funkció. Rettentően szeretem, ez a hobbim. Te voltál Bukarestben voltál? Nem, most Hello. cserénk volt, igen. Sziasztok. Ez most az itteni tetováló pályafutásom idézőjelben első lépései, hogy Pauszon, Másola, Máta, Noptika, amilyen. És ezek micsodák? Ezek egyszerű... Most a tetkó alapja, hogy megtanuljak így behozni és egyéb dolgokat, amiket már a Balázs tök jól tud, és most ő ezeket tanítja nekem. És ennek az iskolája, hogy én ezt mint a kisangyal majd 100-szor, 300-szor át fogom rajzolni, jó nyilván különböző mintákat, és a Balázs kijönítja. Én elindultam a nyáron, hogy jó, én most meg fogok tanulni tetoválni, és valahogy megpróbálom megkeresni ennek a módját, hogy mi lenne a legelőnyösebb. Most ezt tudni kell azt, hogy a szüleim azt mondták, hogy jó, oké, csináld, de old is meg. Éreztem, hogy én azért szeretnék idejönni, nem azért, mert nekem a recepciós dolog itt annyira az életem megváltását jelenteni anyagilag, vagy hogy ezt terveztem magamnak, hanem hogy én tetoválni szeretnék. Pluszba persze, akkor én itt recepciósként tevékenykedem. Ezért itt csomó dolog van, amit azon kívül, hogy a Balázs elkezd tetoválni, csinálni kell. És akkor velük hogy ez ki? Nem, hát hogy komplexebben megtanulja az egészet. Eleve ott dolgozol, tehát ott dolgozol, abban a közegben vagy, és itt a tetoválásnál ez rettentő fontos. Ezt nevelhető, tehát el kell ebből hagyni, tudod, tehát ez azért nem egy olyan dolog, hogy megtanultam, és akkor ezt így kell csinálni. Tehát ez egy nagyon szabad, nagyon rugalmas dolog. Ő nekem átad egy tudást, de ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy ő egy tanár, ez más, de így jobb szerintem, tehát ő lazább az egész. Eredetileg én festészettel szeretnék elsősorban foglalkozni, de hát mivel ez sajnos manapság önálló szakmaként nem éli meg magát, ha lehet szakmának nevezni, bár nem szeretném, de sajnos már mindent annak kell, akkor kitaláltam igaziból még ez, amit én tudok társítani ezzel, és érdekel, és mégis megmarad az alkotás, meg azért ebben is van jó, sokkal kötöttebb, de megvan így az egyedisége a dolognak szerintem. Életem első kiállításán vagyunk. Hát így az elején azok ilyen egyszerűbb, rajzosabb képeim vannak, azok a régebbiek. Aztán utána haladtam ugye Csendélet, utána akt, és akkor amelyiket úgy gondoltam, hogy érdemes arra, hogy kint legyen, vagy legalábbis amit leteszteltem a szűk baráti körömön, és ahogy befogadta a szervezetük, az kiállításra került. Készülök felvételünk majd képzőművészetire, most nyilván minden festőpalántának ez a cél. Megpróbálom nagyon reálisan nézni az esélyeimet, és ebben az évben biztosan nem vesztek még fel. Még úton vagyok afelé, hogy nyugodt szívvel leadhassam a jelentkezésemet, de egyébként egy próbát már tettem, ezt is azért, hogy tudjam, hogy mi az elvárás. Elégedett lennél, hogyha mondjuk ilyen 40 év múlva, mint ha nem is ünnepel, de magyar festőületben kiemelt festőnőként szerepelnél, és otthon megelégedetten a vásznak között üldögélhetnél, de már nem tetoválnál? Ez azért nehéz eldönteni, de az tény, hogy az első helyen nálam a festészet van. És ezt nem tudhatom, hogy fog alakulni, hogy felváltja egymást. Valószínűleg nem fogja, de remélem, hogy fontos lesz később is a tetoválás, ezért tanulom. Nyilván egy festészet azért ez egy szabad dolog, és én is idomulni szeretnék ahhoz, hogy ugye majd a két dolog megférjen egymás mellett. Most az később ki fog derülni, hogy milyen arányba, de hát ez egy olyan
dolog, ami elég szabad. Ez pedig még úgy azért úgy segíti is egymásra egyébként, hogy én most gyakorlom itt ezeket a nonfikat, tehát hogy nekem az egyébként segítség abban, hogy kicsit pontosabb legyek, tehát én még nem vagyok kifejlett festőművész, még csak kis festőpalánta, és nekem ez nagy segítség lesz szerintem.